nagy álom az erőszakmentes kommunikációra épülő kortárs mediátor képzés, elsősorban 6-10 éves gyerekeknek. Ennek az a lényege, hogy megtanítjuk az erőszakmentes kommunikáció lépéseit az ifjúságnak. Ha már valaki könnyedén meg tudja mondani, vagy ki tudja mondani a megfigyelését, érzését, szükségletét és kérését, akkor ettől kezdve a mediáció már sokkal könnyebb lesz. Ezért vagyok nagyon hálás az összes tanítónéninek, többek között az Eszter tanítónéninek azért, hogy ezt megtanította a gyerekeknek, és akkor a következő filmben már a gyerkőcök mediálni is tudnak. Ha a mediátor feladata ebben a helyzetben már nagyon-nagyon könnyű, mert a gyerekek tudják, hogy mi az, amit kérünk tőlük. Tehát a mediátor csak annyit kérdez, hogy kik szeretnék kezdeni, légy szíves, mondd el a megfigyelésedet, érzésedet, szükségletedet, kérésedet. Attól kezdve, hogy a gyerekek ezt maximum kis segítséggel nevén tudják nevezni az érzésüket, szükségletüket, a mediáció folyamata is egyszerűbb lesz, és a mediátor munkája is sokkal könnyebb lesz. Sajnos ezt sok iskola igazgatóval és pedagógussal nehezen lehet elhitetni még, hogy a gyerekek önmaguk is képesek mediálni, ami nagyon-nagyon sok erőt ad nekik ahhoz, hogy elmerjék hinni, hogy ők maguk is képesek a konfliktusaikat megoldani. Azért nagyon fontos, hogy ebben a korban kezdjünk a gyerekekkel dolgozni, mert ekkor már elég nagyok ahhoz, hogy tudatosan elkezdjenek tanulni, kommunikálni, és még elég kicsik ahhoz, hogy viszonylag könnyebben beszéljenek az érzéseikről és szükségleteikről. Sajnos nagyon kevés gyerek hoz otthonról olyan konfliktus megoldási mintákat, amiket a szülők bátran vállalnak. Én a képzéseim során nagyon gyakran meg szoktam kérdezni, hogy tegye fel a kezét az a szülő, aki vállalja azt, hogy légy szíves, úgy old meg a konfliktusaidat, ahogy apucitól és anyicitól látod mondjuk este a vacsoraasztalnál, eddig még egyetlen egy kéz sem lendült a magasba. Tehát ez azt is jelenti, hogy nagyon kevés követésre méltó konfliktus megoldást mutatunk a gyerekeknek, mert nem ezt látják a tévében sem. Otthon is csak nagyon kevesen tudnak ebből töltekezni, ezért nagyon fontosnak tartom, hogy tudatosan próbáljunk megtanítani nekik valamit. Eszter, milyen volt neked ez a folyamat? Mi volt a legnehezebb az elején? Vagy mi volt nehéz az elején? Először nekem is meg kellett tanulnom a szókincset is, meg ezt az egész folyamatot, és az volt a nehéz, hogy a gyerekeket szóra bírni először. Tehát nem volt hozzá szavuk, hogy elmondják, hogy beszéljenek ezekről az érzésekről, és nekem segített ehhez az irodalomtananyag, a mesék, ezek a történetek, amiket olvastunk, és ott a mesehősök helyébe élték bele magukat, és hogy ők mit érezhettek, mit gondolhattak erről, és ezt segítette őket kifejezni, megvágoztunk velük sokat, és utána már maguk is el tudták mondani, hogy mi él a szívükben, és amikor ráéreztek ennek az ízére, hogy ez milyen jó, hogy elmondhatják, akkor már nagyon szívesen beszéltek. Volt olyan gyerek, aki nagyon nehezen nyílt meg, mielőtt megismerkedtünk ezzel, és amikor már többször ugye szerepjátékban, akkor az ember olyan helyre teszi be, ahol neki van erre lehetősége, akkor egy idő után elkezdett maga beszélni ezekről az érzésekről. Amikor mediációba bekerült, akkor is, és sok mindent megértettek maguk körül is, hogy ugye konfliktus helyzetekben is, meg ha valami tervüket áthúzza a felnőtt, akkor mindjárt elítélik a felnőttet is. És amikor kilépett a saját helyzetéből és beleérte magát a szülei vagy a tanár helyébe, megpróbáltuk megtippelni az érzéseket, akkor rájöttek, hogy egészen más szükségletek vezérlik a szülőket, meg a tanárokat velük kapcsolatban, és jobban megértették akkor azokat a mondatokat, amiket kaptak. Nekem is segített, ezt én egy módszernek fogtam fel a tanításban, sok elemét használom, főleg a magyar tanításban, de
nagyon sok konfliktus helyzet van mondjuk testnevelés órán, amit jól meg tudnak ezzel oldani, vagy bármilyen órán. Az elemeit, ez az empátia gyakorlása, ezt nagyon szeretik, ezt mondták is a filmen, hogy ezt mindig várják, mindig más valakivel kerülnek összebeszélgetni, és sok éve együtt járnak már ezek a gyerekek, de mégis mindig találnak a másikba valami olyat, amit nem tudtak. Ugye beszél, 3 percet beszél magáról, és meglepődnek még ma is, hogy hát nem is gondoltam, hogy te ilyet is tudsz, vagy ezt is szoktad csinálni, és ez nagy élmény nekem is, amikor ezt így megosztják velem, hogy milyen jó volt hallgatni. És eleinte volt olyan, aki nem tudott beszélni 3 percig, de most már tudnak, most már tágítom az időkeretüket, mert most már tudnak beszélni, mernek beszélni. Úgy tűnik, hogy az egyik legnehezebb, hogy elhitessem a pedagógussal, hogy merje átadni az irányítást, és merje elhinni, hogy a gyerekek is fognak tudni mediálni. Az osztályotokban, ha úgy őszinte vagy, akkor a realitás az mit jelent, hogy hányszor mediálsz te közöttük, vagy hány százalékban, és mikor az, amikor ők megoldják maguk? A kisebb problémákat nem is tudok róluk, úgy megoldják most már. Hogyha ilyen nagyobb probléma van, amikor sírnak, tehát valami olyat mondott, vagy akkorát oda csapott, hogy sírás van, akkor meg szoktak várni, mert akkor ugye olyan felfokozott állapotban vannak, hogy nem mernek kiállni, akkor azért megvárnak engem. De ezek a mindennapi kis problémák, amiket mondom, nem is emlékszem már, mert ezt már ott elintézik maguk között. Van, amikor ilyen nagyobb dolgok, amikor úgy érzik, hogy többen is benne vannak, mikor nem is talál mediátort, mert gyakran járnak úgy, hogy amikor megkérik a mediátort, akkor azt mondja, hogy én láttam, hogy mi történt, hogy mondja, hogy ne haragudj, de nem tudok, mert ugye ő állást foglalt valamelyik mellett, és akkor nem vállalja. És hogyha ilyen nagyobb probléma van, akkor nem szokták vállalni, és akkor megvárnak vele. Mert én nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy a konfliktusban lévő felek válasszanak mediátort. A mediációnak az önkéntesség az egyik legfontosabb eleme, és meggyőződésem szerint az egy nagyon fontos megélés, hogy mi, akik konfliktusba keveredtünk, eldönthetjük azt, hogy kitől kérünk segítséget. És az is érdekel, hogy ez hatott-e valami módon az osztály dinamikájára, hogy úgy ők maguk között kezdtek el választani embereket, hogy kitől kérnek segítséget. Hát vannak azért olyanok, akik úgymond sztárok ebben, de most már nagyon szívesen vállalkoznak. Tehát, hogyha megkérdezem, hogy ki szeretne mediálni, ha nem tudja, mi történt, ugye az a jó, az a legjobb, akkor főleg sok kéz lendül a magasba, hogy szeretnek rendet tenni maguk körül. Tehát most már úgy meg szeretik magukat kipróbálni, tehát azért is jó volt ez az AMK, mert ahogy ezek megnyíltak ezek a gyerekek, és látták, hogy nem lett semmi negatív következménye annak. Tehát ez az osztály most már annyira megbízik egymásba a tagok, hogy nyíltan beszélhetnek az érzéseikről, hogy miről mit gondolnak, és meghallgatják egymást, tényleg meghallgatják egymást, akár meddig beszél. Most már, tehát azért ez is egy nagy vívmány, hogy odafigyelj rá, és akkor az a bizonyíték, hogy utána meg is kérdezi tőle, hogy tényleg így történt, vagy tényleg az volt a számodra fontos. Körbeülünk, akkor már úgy ülnek körbe, hogy na, most akkor mit fog mondani, hogy kivel mi történt, és olyan titokzatos ez az egész. Hogy... Még mindig, pedig évek óta gyakorlatilag. És évek óta, és ővelük mindig történik valami, lehet, hogy eddig oda se figyelt rá. Én eddig csak a mesteremtől, Marsa Rosenbergtől hallottam, hogy az ideális mediátor az, aki semmit nem tud a konfliktusról előzetesen. Sokkal jobb, hogyha ott a mediációs folyamatban ismerkedik meg azzal, hogy mi történt. És nagyon nagy örömömre szolgált, amikor tőled is azt hallottam, hogy a gyerekek maguk is rájöttek, hogy célszerű olyan mediátort választani, aki nem látta a konfliktust, mert ő nem lesz részrehajló, mert nem tudta, hogy mi történt. Mediátor gyakran nem is vezeti így végig, hanem már ott eldől a dolog, amikor a megfigyelést elmondhatja. Mert ugye másképp látja az egyik, mint a másik, és a sérelmét lehet, hogy abban a pillanatban megváltozik a véleménye, mihelyest meghallja, hogy a másik hogy látta.
hogy mit éreztél, azt azért meg szokták kérdezni. És már akkor nekik már az megoldás, tehát nem kell utána együtt csinálni valamit. Már megtudta, hogy mi történt, és már másképp gondolkodik. És az, hogy az érzéseit elmondhatta, az már elég neki. Azért a mediátornak határozottnak kell lenni, tehát hogy ne kalandozzon el, mert először ugye az volt, hogy akkor aztán elmesélte, hogy de mert már a múlt héten is ezt mondta, meg így, meg úgy, és hogy, tehát hogy ott kellett neki segíteni, hogy a mediátornak az a dolga, hogy ne hagyja elkalandozni, hanem azzal foglalkozzon, ami éppen történt akkor. A gyerekek már együtt jött fel az óvodából, tehát együtt voltak. És akkor bekerült egy kislány az osztályba, akik nem tudom, hogy találtak egymásra, de hatalmas konfliktus volt köztük. Tehát állandóan veszekedtek, tépték egymást, és akkor összeraktam őket ilyen empátia gyakorlásnál, és onnantól kezdve elkezdtek egymásra jobban figyelni, mert ugye mivel sok volt a konfliktus köztük, sokszor kerültek szembe a mediálás során, sokszor elmondhatták, hogy hát mit miért tettek, és annyira jóban vannak most, hogy már egymás mellett ültek, nagyon jó barátok. Ez azért zene füleimnek, mert azt a kritikát, visszajelzést szoktam hallani a mediációval kapcsolatban, hogy ez már csak tűzoltás, igazából a prevenció lenne a fontos, és ez volt az előfeltételezésem, és most picit megerősítve tőled is ezt hallom, hogy a sok konfliktust megélt gyerekek sokszor keresztül mennek a mediáción, ennek következtében nagyon sok lehetőséget kapnak arra, hogy kifejezzék az érzéseiket, a szükségleteiket, hogy mi történt, és ebből nagyon sokat tudnak tanulni. Illetve amit még nagyon szeretnék hangsúlyozni, az az, hogy a mediációs folyamatból azok a gyerekek is nagyon sokat tanulnak, akik csak ott hátul ülnek és nézik a folyamatot. Mert azért akkor, amikor kimondom az érzéseimet, szükségleteimet, akkor az valami olyan dolog mindig, ami a másikkal is megtörtént. Tehát azok a gyerekek, akik esetleg kevésbé fejezik ki önmagukat verbálisan, ők csak abból is valamennyit, illetve elég sokat is tudnak tanulni, hogy megfigyelők, és hát a mediátor meg azt mondom, hogy mindig nagyon sokat tanul. Én azzal az előfeltételezéssel kezdtem ezt a programot, hogy azok a gyerekek, akik egy néhányszor megtapasztalták alsó tagozatos korukban, hogy minden konfliktus egy nagyszerű lehetőség arra, hogy egymáshoz közelebb kerüljünk. És úgy gondolom, hogy a te osztályodban a gyerekek ezt tényleg jó néhányszor megtapasztalták már. Amikor én láttam őket mediálni, akkor is voltak olyan pillanatok nekem is feltűnt, hogy na, akkor ő most ott nagyon megértett valamit, hogy ez a másik számára milyen volt. Ők már egy életen keresztül másként fognak viszonyulni a konfliktusokhoz. Mint gyakorlott pedagógusként, te mit tippelsz, hogy ez hogyan fog hatni a későbbiekben az ő konfliktus megoldó, a konfliktusokhoz való viszonyukra? Az biztos, hogy most hazaviszik ezt a dolgot, erről tudok. A szülők elmondják, hogy hazaviszik, testvérek közt, meg szülő-gyerek közt használják is. Bátrabbak, szerintem sokkal bátrabbak most, mint az előző osztályokban, ahol ugye ismertem én sem ezt, hogy akkor az ember megkérdezte, hogy mit tettél, akkor nehezen jöttek a szavak. Itt meg tudja, hogy a megoldáson törekszünk, és ezért elmondja, hogy igen. Azt is elmondja, hogy mit tett, hiszen meghallgattuk. Megrúgtam, megütöttem, elmondja, hogy igen, én voltam. És megértés feltételez a másiktól. Nekem legalábbis ez volt a célom ezzel az egésszel, hogy ne ítélkezzen egy szóra vagy egy tettre, hanem próbálja megérteni. Ugyanakkor nagyon fontos, hogy ők hozzászoktak már ahhoz, hogy nem a bűnöst keressük, hanem szeretnénk a folyamatot megérteni, szeretnénk, hogy kinek mekkora felelőssége volt benne. Sajnos felnőttként is könnyen belecsúszunk még abba a hibába, hogy azt higgyük, hogy ha volt egy konfliktus, vagy bekerültem egy konfliktus helyzetbe, akkor ez valakinek a felelőssége, és nem tudatosítjuk azt, hogy igenis minden konfliktusban valamilyen szinten mindannyian hozzájárultunk ahhoz, hogy az a helyzet kialakuljon. Hát én abban bízom, hogy akik ezt a mediációt rendszeresen gyakorolják, ők megszokják azt, hogy nincs olyan, hogy az ő hibája, vagy csak az én hibám,
hanem mindketten hozzájárultunk, és hogy ezt meg lehet beszélni, és helyre lehet hozni dolgokat. Igen, és addig nem is áll fenn onnan, amíg az ő szívében nincs béke. Mert az, hogy kezet fog a végén, az annak a jele, hogy oké, rendben vagyok. Mert ha nem, akkor hiába vezették végig, ő azt mondja, hogy nem. Hogy nincs még vége. Hogy én még mindig ezt érzem, és addig nem állnak fel, és tényleg nem állnak fel. Felnőttként nagyon sokszor nem tudunk ilyen kis apróságokat elengedni, hanem éveken, évtizedeken keresztül gyűjtjük, és akkor egyszer csak 20 év után úgy kidőlt valami nagy adag katyvasz, amit nem tudtunk elengedni. Tehát ennek azt gondolom, hogy az is egy nagyon nagy előnye, amit így gyakorlunk, hogy a gyerekek megtanulják az apró konfliktusaikat tényleg elengedni. Megérzik azt, hogy ha ezt mindketten ki tudjuk beszélni, akkor sokkal könnyebb túllépni ezen a helyzeten. Még ami kérdést így gyakran szoktam hallani, hogy kinek van erre ideje? Pedagógusként ezt hogyan látod, hogy időben hogy sikerül ezt beilleszteni? A mediálást? Igen, a mediálást, az erőszakmentes kommunikáció megtanítását. Hát ezt folyamatosan kell csinálni. Erre mindig van idő. Hát a mediálások azok persze az ilyen komolyabb levezetést igénylők a szünetben, de ha valami annyira forr, én nem szoktam sajnálni az időkre, mert azt gondolom, hogy nem tud figyelni. Tehát így hiába próbálok órát tartani, vagy dolgozatot sem tud írni, nem tud dolgozni, ha forrong benne ez a dolog, és nem érti, hogy mi van körülötte, akkor én nem sajnálom az időt, mert azt gondolom, hogy ha 45 percet így tölt, sokkal több időt veszít, mint hogyha most 10 percet rászállnak arra, hogy megoldjuk. Valami bennük van, akkor ezeket az AMK-s mondatokat olyan szépen összerakják, már nem is gondolkodik, csak mondja, hogy amikor én azt látom, hogy pakolsz a padba, itt mellettem, miközben figyelni szeretnék, akkor én csalódott vagyok, mert most jó lenne, ha befejeznéd, vagy, és akkor teljesen megérti, tehát nem támad rá, hanem tényleg, akkor befejezi. Tehát, és én nem kérem őket erre, tehát ezért én nagyon látom ennek a munkának az eredményét, és tényleg ők komolyan veszik. Tehát nem nevetik ki egymást. És ezért jó elkezdeni szerintem tényleg ez a második osztály, ez a legideálisabb. Hát a nagyobbak azok már kinevetik egymást, tehát ott kicsit ilyen komolytalanabb, nehezebb velük megértetni, hogy ennek mi az értelme. És elsőben? Elsőben, hát az alapfogalmakat persze, csak én azért mondtam, a másodikat ott már tud olvasni, tehát ott már olyan módszereket is be lehet vezetni, ami maga az EMK órákon, tehát úgy dolgozni velük könnyebb, ha már tudnak olvasni.